Sziasztok, én Günti vagyok a Venszlop Budapest YouTube csatornáról. A mai napon egy rendhagyó videóval jelentkezünk, ugyanis nem egy furgont fogunk bemutatni, hanem ezt, Citroen DS. Itt van velünk András, akit mindjárt bemutatok, tartsatok velünk! Szia Tomi! Szeretettel üdvözlöm a kedves nézőket! A mai nap egy 1970-es Citroen ID20-at szeretnénk bemutatni. Ez egy kiváló luxusautó volt akkor is és most is, és egy gyönyörű forma, amit ma már nem gyártanak. Úgyhogy gyere Tomi, menjünk egy kört vele! Bele is csapnék így a kérdésekbe, hogy jött neked ez a veteránozás, hogy miért pont a Citroen, mi volt a motiváció, amikor megvásároltad az autót? Igen, hát ez egy nagyon jó kérdés. Hát körülbelül 35 évvel ezelőtt édesapámmal sétáltunk a várba, ahol most is igyekszünk, megmutatom azt a történelmi helyet, ahol az egész elkezdődött, és láttunk egy ehhez hasonló Citroent, és édesapám ott áradozott arról, hogy ez az autó felemeli magát, meg kiszintezi magát, meg átmegy a lukakon, nem lehet érezni belőle semmit. Hopp, itt egy Mercedes SL, és attól a pillanattól kezdve, ahogy ez megfogott engem, meg a formája az autónak gyönyörű volt, és mindig is nézegettem, megcsodáltam azokat, akiknek ilyen volt, kiállításokon, meg magazinokban, meg YouTube csatornákon, stb. És aztán 35 év után eljött az a pillanat, amikor az 50. születésnapom elérkezett, és hát őszinte leszek, meglettem egy ilyen autóval magamat, és azóta boldog tulajdonosa vagyok ennek az 1970-es ID20D szuperjelzésű Citroennek. Ő egy 103 lóerős, 5 sebességes autó, és Charlotte név adatot neki egy osztálytársam által, és azóta a családunk tagja. Így kezdődött és tart azóta is a szerelem. Maga az oldtimerezés mindig is vonzott, rengeteg magazint vásároltam, nézegettem, fényképeztem ilyen autókat, meg beszélgettem tulajdonosokkal. Véleményem szerint ez egy, számomra legalábbis, ez egy kikapcsolódási forma. Élvezem az autóvezetést, holott rengeteget vezetek mellette is más autókat, de ez mindig olyan, hogy beülök és megszűnik minden probléma, kikapcsolok a világból és ezzel az autóval közlekedek. Itt mindent kézzel kell csinálni, itt semmi sem automata, mindent figyelni kell, mindent kapcsolgatni kell. Ha bekapcsolok valamit, akkor ki is kell kapcsolni. Itt van a világítás, hogyha azt nem kapcsolom ki este, akkor ugye lemerül az akkumulátor és vehetek egy újat, vagy tölthetem az akkumulátort. Kézi váltós, 5 sebességes, ami elég nagy szó volt 1970-ben, és hát ez egy nagyobb teljesítményű családi autónak számított már akkor is. Keleti kényelemmel, hidropneumatikus rugózás, körülbelül 20-25 centi plüss és szivacs, amin ülünk. 2 fotel van elől, hátul egy kanapé, standard üléseknek nem mondható felszereléssel rendelkezik a gépjármű. Érdekes módon van benne gyerekzár, rablásgátló, hátsó ablakfűtés, önszintező rendszer, önszintező lámpák, a 2 szélső fényszórón önszintező, ami azt jelenti, hogy fékezéskor, mikor bevillen az autó, a lámpák nem buknak le, nem tartják a fény irányt. Továbbá a 2 belső első fényszóró pedig a kormánnyal össze van kötve, és akár derékszögben is be tudok világítani egy utcában, anélkül, hogy bemennék abba az utcába. Ez egy gyári bordó színűre festett autó, szerintem ez egy nagyon vidám szín, rengeteg ember arcára csal mosolyt, integetnek, hogy jó az autó, szeretik, tetszik nekik, fotózzák, videózzák. Van, aki megállít, el kell mesélni az autó történetét, amit nagyon szívesen megteszek. Ezt 2007-ben hozta be a Pap Gergely garázs Magyarországra, és egy repülőgép szerelő hivatásos katona vásárolta meg, aki kerek egy évig restaurálta, vagy restauráltatta az autót, és ez volt a nagy szerelme. Ő, mint előző tulajdonos, nagyon szép gondját viselt ennek az autónak. Én tőle vettem meg, és én igyekszem fenntartani az autó állagát, illetve még jobb sorsot vagy bánásmódot adni neki.
Városban, ez egy érdekes dolog, városban nem szereti a piros lámpákat, amin éppen most állunk, főleg a nagy melegben, mert ez egy léghűtéses autó. Ha megy az autó, hűtve van, ha nem megy, akkor egy öreg ventilátort be kell kapcsolni, és most te, Tamás és én valószínűleg nagyon le fogunk izzadni, mert motorhőt fog ide behozni ez a ventilátor. De kiemelném még az analóg Jaeger órát, mert ez annyira jó retro része az autónak, és a klasszikus egygombos beállítási lehetőséggel, mint apáink autóin régen. Minden gombnyomásra, illetve minden kapcsolásra működik. Van benne egy, amikor működik egy duda, így működik, ilyen kis finom hangja van. Egy pirinyó jelzés a külvilágnak, hogy itt vagyunk és szeretnénk valamit közölni a kedves autózó társakkal. Már 1970-ben is ablakmosós, ablaktörlője volt ennek az autónak, és elől a motortér tetején láthatóak az ablakmosó fúvókák is. Próbálunk óvatosan közlekedni, dudálnak nekünk, integetnek általában a városban. Szeretik az autót, és jogos ismert, ez a forma ma már nem nagyon ismert, és már nem gyártanak ilyen autót, és valószínűleg nem is fognak ilyen autót gyártani, amiben ennyi újdonság volt belepréselve, ugye 1955-ben. Most azonban okosan kéne sávot váltanunk, mert igazából ide kell jönni. Fordulékony az autó, alacsony sebességtartományban is nagyon jó autózható, kormányozható. Érdekes módon, mint egy Harley Davidsont rejtettek volna el az autóba. Alapjáraton így duruzsol az autó, szinte már kattog, szervusztok, és intettek, hogy jó az autó. Lépten nyomon megkérdezik, hogy mennyibe kerül, eladó-e. Természetesen nem eladó, mint első autó. Kereskedőktől, turistától kezdve autószerelőkig már sokan próbálták megvásárolni, hát azért a szerelem nagyon nagy, és valószínűleg nem fogjuk eladni az autót egy darabig, sőt soha. Közeledünk ide a várhoz, ahol megláttuk édesapámmal az első Citroent, és hozzátartozik még a szerelemhez, hogy édesapám 77. születésnapjára is egy ilyen élményautózást kapott apu. Nagyon örült neki, nem ebben az autóban még, de akkor határoztam el, hogy lesz egy ilyen autóm, és gyakorlatilag rá egy évre már meg is volt ez az autó, aminek nagyon örülök. Egy éve van lassan nálam, hát körülbelül 7000 kilométert mentem vele. Sokak szerint ez nem a megfelelő dolog egy OT-s rendszámú autó számára. Én úgy vagyok vele, hogy én szeretem az autót, és ülni egy garázsba egy autónak nem jó, leszotyosodik, mindenféle baja lesz, így meg az összes baja kijött az első 1000 kilométeren, megjavítottuk, és napi használatban a gépjárműt nagyon szeretem vezetni. Úgyhogy minden vágyam egy családi kirándulás ezzel az autóval, ami jövő hónapban valóvá válik, elmegyünk vele külföldre egy Citroen találkozóra, és megnézzük, hogy mit szól hozzá a Citroen társadalom többi tagja. Érdekes dolog, hogy már akkor elektronikus fordulatszámláló volt beépítve a gépjárműbe, és szinte ez az egyetlen elektronikus dolog, talán az üzemanyag színmérőt leszámítva, ami ilyen vezérléssel működik, hogy így jelez ki. Minden más teljesen analóg, a napi számlálót is le kell nullázni, mint régen a szocialista autókban is. Ez a 70-es években egy elég drága középluxus autónak számított. Nagyon kényelmes, van benne egy elég elsőre érthetetlenül kinéző levegőztető rendszer, de hát balra van a hideg, jobbra a meleg, azonban ebben az autóban nincs klíma, tehát nyáron is a hideg helyett pici azért meleg jön be, mert a menetszél szellőzteti az autót. Felkaptatunk ezen a lejtőn. És megyünk fel a várba. Mindig van rajta javítani való, kicsit visszaváltásnál kattan a váltó, nem szeret visszafele váltani, annyira ez a gépjármű. Mindig van olaj, motorolaj, hidraulikaolaj, hiszen ennek az autónak a hidraulikus felfüggesztés a lelke. Elengedjük a kedves gyalogos bácsit.
hát öreg autót, öreg környezetbe helyezünk most. Felkaptatunk a várba. Itt találtunk egy érdekes dolgot, ez a distance d'arrêt, ez a megállási távolság. Ahogy nő a sebességünk és mutatja a mutató, úgy forog a tárcsa és írja ki nekünk méterben, hogy bizonyos sebességeknél mennyi a megállási távolság. Tehát gyakorlatilag előre lehet tudni, hogy hány méter kell a megállásig. Van itt még egy érdekesség, ez egy gyári hangszóró keret, ez alá be lehetett építeni gyárilag egy hangszórót, egyet pedig hátra a kalaptartóba, és az itt található vájadba pedig egy előválasztó kart lehetett építeni, ami előre vagy hátra küldte a hangot. Csak így nyitom. Szép nagy csomagtér is van. 440 liter. Családi autó. Ja, és az áródás, figyelem. Patent. 1970. Nagyon szépen köszönjük a lehetőséget, és köszönjük a nézőknek, hogy velünk tartottak. Remélem tetszett a műsor. Meg kell, hogy említsem, hogy a szerelőm az Pap Gergely, ahogy a Pap garázsban szervizelik az automat. Nagyon fontos egy ilyen gépjármű egész éves karbantartása, felkészítése a szezonra. Amit látjátok, az autó szép állapotban van, és nagyon sok ezer kilométert megtett már egy év alatt velem. További jó YouTube csatorna nézést, tartsatok a Günther Productions-szel. Köszönjük szépen a mai napot. Szia Tamás, sziasztok nézők! Köszönöm én is, hogy velünk tartottatok. Maradjatok velünk a következő videóig is. Sziasztok!